5 ok, ami miatt érdemes nálam a Theta Healinget kipróbálnod. Első, nem kell gyakorlott meditáció hallgató legyél, nem kell minden nap meditálnod hozzá, és semmi baj azzal, hogyha most kezdted az önismereti utatban való elmélyedést, mert végigvezetni fogom a folyamatot, végig tudni fogsz mindenről, hogy mi történik egyáltalán. Második, nem tudsz ártani magadnak, nem tudsz rosszat csinálni azzal, hogyha eljössz egy Theta konzultációra, igazából attól is függ, hogy mennyire mélyen engeded bele magad a folyamatokba, viszont hogyha nyitott vagy a gyógyító folyamatra, erre a gyógyító technikára, akkor hatalmas változásokba lehet részed, akár egyből. Harmadik, nagyon gyorsan hat ez a technika. Tehát szinte egyből a tudatalattiban végbe menő változásokat érzékelni fogod a hétköznapokban. Akár azt, hogy már jobban kapcsolódsz a pénzhez, nincs benned ez a szegénységtudat, feloldodnak azok a blokkok, amik eddig megbénítottak konkrétan abban, hogy eléred a céljaidat, vagy tágítsd a komfortzónádat. Negyedik, hogyha esetleg felmerült benned több témakör, amit hoznál a Theta Healing konzultációra, akkor tudni fogod azt, hogy hogyan tovább, egy térképet kapsz önmagadhoz, és olyan gyakorlatokat, önismereti apró szokásokat tudsz majd beépíteni a hétköznapjaidba ezek által, amikkel támogatod majd akár a csakráid működését, akár azt, hogy még jobban oldódjon a nőiséged beli blokkod, az érzelmeid kimutatását is olyan tudod még jobban szabályozni. Ötödik, nem kell neked ezt a sok könyvet megtanulnod és elolvasnod, illetve tanfolyamokra járnod, amik által oldani tudod saját magadnak a blokkjaidat, mert ezt már megtettem helyetted. Szóval, hogyha szeretnél hozzám járni önismereti folyamatokra, akár tetoválással egybekötve, akkor erről információkat e-mailben vagy Instagramon találsz. Várlak szeretettel!